Kalandozásainkat Csehország délnyugati vidékén, a Lipnoi-tó környékén kezdjük. Ezen a vidéken rengeteg patinás várat, kastélyt és számtalan apró tavat talál az ide látogató. A tavak jó részét mesterséges módon árvízvédelmi szempontokat figyelembe véve hozták létre a múlt században, azonban mára már jócskán túlnőtték eredeti funkciójukat. A Lipnoi-tó nagyságát tekintve kiemelkedik a kis tavak közül, nem véletlenül illetik egyre többen a Cseh Balaton jelzővel. A Lipnoi-tó környéke számos lehetőséget biztosít az aktív kikapcsolódásra. Télen síparadicsom, az év többi részében pedig a vízisportok fellegvára várja itt a mozgásra vágyókat. Érdemes kipróbálni például a raftingot, magyarul vadvízi evezést, mert a közelévő Vltava folyón evezvén az adrenalin szintjének emelkedése lenyűgöző esztétikai élményekkel is párosul. Siklás közben megcsodálhatjuk például a Vyšší Brod kolostor öreg falait. A Vltava nem mély folyó, viszont igen erős a sodrása. Életre szóló élmény hullámain végig suhanni, de érdemes mindezt egy tapasztalt vezetővel megtenni. Útközben magával ragadja az embert az érintetlen természet szépsége, azonban mindeközben kapaszkodni és egyensúlyozni is kell, mert raftingolás közben bárkit érhetnek váratlan meglepetések. Az első zuhanás után a többi már gyerekjáték. A Lipnoi tóvidéktől északnyugatra Németországgal határos a Šumavai Nemzeti Park. Eme vidéken bőven találunk zubogó patakokat, melyek színvilága a csehek finom barna söreihez hasonló. De ennek a víznek még sincs semmi köze a Csernyi pívóhoz, a Nemzeti Park területén semmilyen ipari létesítmény nincsen. A hegyi patakok világos barna színe tehát természetes adottsága eme vidéknek. Rengeteg védett állat és növényfaj található ezen a területen. Itt valóban háborítatlanul élhetnek, hiszen, amint hegyi vezetőnk is beszámolt róla, nem akár mekkora tér áll rendelkezésükre. Šumarský národní park je největším. 1991-ben Közép-Európa legnagyobb védett területének nyilvánították a Šumavai Nemzeti Parkot. Maga a park 690 négyzetkilométeren terül el. Együttesen a védett területtel 1617 négyzetkilométer bioszférikus rezervátumot alkot. Nagyon odafigyelünk, hogy az ökológiai egyensúly ne bomoljon meg, de természetesen nem avatkozunk be a természet rendjébe. Egyedi növény- és állatvilág található mind a parkban, mind a védett területen, melyek megőrizték eredeti életközösségüket. De nem volt mindig védett ez a régió. Az 1800-as évek elejétől kezdve folyamatos fakitermelés zajlott itt. Egy helyi legenda szerint minden évben 7 favágót vitt el a halál. Ők életüket áldozták szakmájukért és társaikért. A valóságban 7-nél sokkal több favágó halt meg évente munka közben. A šumavai favágók nem mindennapi életét mutatja be ez a múzeum. Ők igen kemény emberek voltak, és mindez arcvonásaikról is leolvasható. Felvették a harcot a természet erőivel, sőt, megpróbálták azokat a maguk javára forgatni. Mesterségesen kiépített csatornákon úsztatták le a fatörzseket. A šumavai favágók nem csak babonás, hanem vallásos, istenfélő emberek is voltak, és hittek a csodákban.
A helyiek szerint ezen a vidéken sok természetfeletti, megmagyarázhatatlan esemény történt és történik mind a mai napig. Egy biztos, az itt őshonos határtalan csend és nyugalom letisztítja a városi ember zajos kusza gondolatait, így olyat is megláthat, megérezhet, amit máshol nem. Varázslatos zarándokhelyre érkeztünk, nem messze Szrinyitől, amely Hauswald néven ismeretes. Ezen a helyen több csodálatos esemény is történt. Az első csoda 1810 körül esett meg. Egy napon 2 helyi szrinyi nő málnát szedni indult az erdőbe, amikor rájuk rontott egy felbőszült anyamedve. A nők imádkozni kezdtek Szűz Máriához, aki imájukat meghallgatta és csodát tett. Elkergette az anyamedvét. A csodatett emlékére a megmentett asszonyok Szűz Mária képét és rózsafüzért akasztottak egy közeli faágra. Ezután sorra történtek ezen a helyen a csodák. Feltört többek között egy gyógyító forrás. A víz gyógyhatása és a gyógyulások dokumentáltak. Történt egyszer, hogy szülés után megvakult egy asszony, és a sok sikertelen próbálkozás után valaki Hauswaldot ajánlotta neki. Egy idő után a gyógyvíz hatására valóban visszanyerte látását az asszony. Az 1950-es évek végéig 3 kis kápolna is állt itt, látni is a falak nyomait. Ezeket Szűz Máriának szentelvén építették ide a közeli lakosok. De az 50-es évek végén a kommunisták mindhármat lerombolták. A kápolnák falai már nem állnak, de sok zarándok jár ide. Az ide látogatók közül sokan úgy tesznek, mint azok az asszonyok, akikkel először történt itt csoda. Itt hagynak egy rózsafüzért, vagy egy kis képet Szűz Máriáról. Sokan viszont inkább egy tobozt tesznek a halom tetejére, és így módon fejezik ki Mária iránti szeretetüket és tiszteletüket. Igazán különleges látvány, amikor a Sumava-hegység őszi színekben pompázik. Ilyenkor kötfátyolként simul a békés mozdulatlanság erre a tájra. A közelben, Hartmanice faluban található Csehország legmagasabb emeletes zsinagógája. Az épület 1938-ban a nácik bejövetelekor veszítette el szakrális funkcióját, azóta állaga folyamatosan romlott. 2006-ra azonban újjászületett. A zsinagóga emlékeztet arra, hogy a II. Világháború előtt a Sumava-hegységben virágzott a multikulturalizmus. Csehek, németek és zsidók éltek együtt, békében. Igazán érdemes bejárni a Sumavai Nemzeti Park természeti csodáit és kulturális értékeit, akár egy igazi sumavai útlevéllel felszerelkezve, amibe életre szóló emlékeket pecsételhet bele az ide látogató.